Csonka András a 2019-2020-as szezont az MB2-ben Soroksáron kezdte meg, de az elmúlt hetekben már ismét FTC mezben léphetett pályára az élvonalban és a Magyar Kupában is. 19 éves középpályásunkkal a pályán és azon kívül nyújtott teljesítményéről beszélgettünk. A kis Fradi, azaz a másodosztályban szereplő Soroksár vezetőedzője Lipcsei Péter hétről hétre számít rá, de már a Szergej Rebrov által felkészített Ferencvárosba is bebeverekszi magát. Hogy ki ő? Ismerjék meg saját nevelésű középpályásunkat, a 19 éves Csonka Andrást. Nagy öröm igazából, hogy saját nevelésű játékosként itt lehetek. Igazából amikor elkezdtem itt focizni az utánpótlásba, erre vágytam, hogy itt játszhassak, és szerencsére ez meg is valósult, remélhetőleg még többet fogok. Csonka András egy Midtjylland elleni Európa Liga selejtező mutatkozott be a Ferencváros felnőtt csapatában 2017 nyarán, később hazai kupamérkőzéseken és bajnokikon is bizalmat kapott Tomás Doltól, majd Szergej Rebrovtól. Középpályásunk máig emlékszik azokra a pillanatokra, amikor belépett a Fradi nagy csapatának öltözőjébe. Nyilván nagyon meg voltam illetődve akkoriban. Nehéz volt felfogni, hogy ide kerülhetek a csapathoz, de nagyon örültem, amikor jött a lehetőség, és végül itt maradtam úgymond a csapatnál. Nem izgulok már, mert már 2,5-3 éve itt vagyok a nagy csapatnál, szóval sikerült már beilleszkednem, és igazából már nincs ez a feszengés, de hát nagyon, nagyon büszke vagyok rá, hogy itt lehetek ennél a csapatnál, és hogy játékperceket is kaphattam, ez hihetetlen nagy örömmel tölt el. Csonka debütálásakor olyan futballisták alkották a Fradi keretét, mint például Gera Zoltán vagy Hajnal Tamás, aki szintén emlékszik Csonka megérkezésére. Nagyon fiatalon került már ide a felnőtt csapat szűk keretéhez. Emlékszem még, amikor elkezdtünk együtt edzeni, és látszott rajta mindig, hogy egy nagyon nyitott, egy nagyon motivált srác, aki a megfelelő tiszteletet is megadja a csapattársaknak. Folyamatosan nyitott volt, és meghallgatta a tanácsainkat, ugye Gera Zolival, próbáltunk neki sokat segíteni a pályán és a pályán kívül is, úgyhogy örülök, hogy azért ilyen szépen fejlődik, ugye folyamatosan tagja volt a korosztályos válogatottaknak is, és most pedig felnőtt szinten is már jó néhány mérkőzésen tudott játszani az első csapatunkban, úgyhogy remélem, hogy ez továbbra is így fog haladni. Vannak dolgok, amiben még fejlődni kell, de ezen dolgozunk folyamatosan, hogy minél jobb játékos váljon belőle. Szergej Rebrov az előző idény végén kétszer, az új szezonban pedig Zalaegerszegen számított teljes mérkőzésen Csonkára. Fiatal futballistánk elmondta, mit ez olyankor, amikor tudatosul benne, hogy a kezdő csapat tagja, illetve beszélt Szergej Rebrovhoz fűződő viszonyáról is. Van egy kis stressz is igazából eleinte, de gyorsan rendezem a fejemet, átgondolom, hogy mit kell csináljak, mi a feladatom, és utána már csak teljesen a meccsre koncentrálok, és nagyon örülök neki, hogy ott lehetek a kezdő csapatban. Jó kapcsolatban vagyunk, én úgy gondolom, nem mondanám különösen kivételes kapcsolatnak, de mint egy játékos edzői kapcsolat szerintem rendben van. A civil életben érettségi előtt álló, a vizsgákra egyéni tanrend szerint készülő Csonka Andrásnak labdarúgóként nem csak az edzéseken és a mérkőzéseken kell bizonyítania, hiszen egy pályára lépés után az újságírók számára is érdekes témává válik. Mennyire éled meg plusz teherként vagy újdonságként azt, hogy hát téged is megkeresnek az újságírók, téged is felhívnak, te is szerepelsz a televízióban és nyilatkoznod kell? Nyilván egy nagyon jó érzés, mert valamilyen szinten azt mutatja, hogy jó úton haladok. Remélem így is van, és azért kerestek meg. Nem igazán szeretek szerepelni, azt nem mondom, hogy izgulok, de nyilván ha a kamerát látok, akkor kicsit feszengek, de hát hozzá kell szokni. A Ferencvárossal készülő, ám hétvégente a másodosztályú Soroksár csapatában is rendszeresen pályára lépő Csonkáról jó véleménnyel van csapatunk másodedzője is. Ugye ő nagyon fiatalon csatlakozott az első csapat keretéhez, akkor általában visszajátszott az utánpótlás csapatokba. Én azt gondolom, hogy a fejlődése a szemmel látható, hiszen mondhatjuk azt, hogy szinte gyerekként érkezett a felnőttek közé, és most már azt gondolom, hogy teljes értékű tagja a keretünknek. Nagyon fontos időszak az ő életében, minden játék
játékosnál nagyon fontos az, hogy amikor kiöregszik az utánpótlás korból, az az átmenet a felnőttek közé, az hogy zajlik le, mennyi mérkőzést tud játszani, mennyi játékpercet tud játszani, ezért nagyon jó lehetőség számára az, hogy a Soroksárba tud NB2-es felnőtt mérkőzéseken játszani, és mellettem játék lehetőséget kap a csapatunkba, amikor van rá lehetőség. Azt gondolom, hogy nagyon sokat fejlődött, főként a párharcok terén, hiszen ez nagy hiányossága volt, amikor ide került hozzánk. Most mondhatjuk azt, hogy ebbe sikerült előrelépnie. Egy nagyon intelligens játékos, sokszor meg lehet találni a pályán, amiben fontos, hogy előrelépjen, hogy az előre játékba egy kicsit kezdeményezőbbnek kell lennie, észrevennie azokat a réseket, amik a mélységi passzoknál előfordulhatnak. Azt gondolom, hogy ha ebbe előre tud lépni, akkor egy igen szép jövő előtt áll. Csonka Andrásnak határozott céljai vannak a jövőjével kapcsolatban. Egyértelműen itt be szeretném verekedni magamat a kezdőcsapatba, és 20 emberre szeretnék lenni ennek a csapatnak. Tovább igazából még nem gondolkoztam, és nem is nagyon szeretnék, mert nagyon szeretek itt lenni, és nagyon szeretem ezt a csapatot. Megjelent a Ferencvárosi Tornaklub életmód magazinjának legújabb száma, a zöld és fehér. Keresd az újságárusoknál vagy a Fradi Shopban. Tájékozódj az előfizetés részleteiről a fradi.hu-n. Zöld és fehér, e két szín mindennél többet ér.